Miért szenvedünk? Van egy csodálatos program bennünk, macskák vagyunk, talpra esünk, bármi történik is az életünkben, mert ugye gyermek a továbbélés biztosítása, életadás. Ráadásul hozzuk ugye föntről, ha nehogy Isten anyánk nem, akkor nagyanyánk vagy nagynénink, hogy valaki biztos, hogy áldozat, női áldozat van, aki úgy gondoskodott, hogy feláldozta önmagát. Ha szerencsénk van, akkor olyan hátterünk van, hogy meg is mondják, hogy feláldoztam magam, érted? Na, most akkor ilyen programmal old meg, hogy te ne áldozd föl magad senkiért és semmiért, és ne legyél önző. Hopp. Na, hát ez az egy pont. De egy a lényeg, hogyha tényleg nagyon-nagyon eleged volt már, és szenvedtél annyit, akkor ordítva, visítva tudd kimondani, hogy elég volt. Tényleg tudd kimondani. Persze, itt, ebben a tehetetlen tömegű anyagban van téridő, ugye? És nyilván vannak dolgok, amik egyik pillanatra a másikra nem futnak át. Nem tud átíródni. De ha hiszitek, ha nem, akár a saját életemben, akár a hozzám jött emberek életében, végignéztem jó pár olyan csodát, a szememmel, a lelkemmel, a minden szintemmel, minden dimenzióból, minden rezgésszínből, hogy tényleg lerakott dolgokat, rákot vagy bármi olyat, ami mert annyira egyértelműen ki tudtam mondani, hogy elég volt. Én meg kész rezgés tereket oda teszem, mert hogy ezeket én már mind lefutottam, és ott van a hitenergia. És ebbe a hitenergiába, ha valaki be tud ülni, és azt tudja mondani, hogy lököttyúk, olyanokat mond, ha megcsinálta, elhiszem. De ennyire egyszerű. Elhiszem. Ha ő megcsinálta, én is meg tudom, kész, innentől kezdve miről beszélünk. Miért kell neked még tapasztalni? Előző életeidből nem volt elég? Nem elég látni, hallani, nem elég, hogy megélted? Miért? Beszéld meg magaddal. És adj kegyelmet. Kegyelmezd meg. Azt, ami pedig a nyavajgásotok, azt pedig ugye ismerem, mert átmentem rajta, és tudom, hogy az hogy húz vissza. Tehát azért tudok ekkora hitet adni, mert hogy én látom azt, hogy mi van. Hát akkor kapaszkodjatok már ebbe bele, én más nem tudok adni. Én csak a hitet, mert nektek kell mindent megoldani. Tehát én azt meg tudom mondani, hogy ez egy fantasztikus lehetőség, amivé válni lehet. És ez ráadásul nem üres szöveg, mert én magam ezen végigmentem. Hát itt tudnátok, hogy én milyen gyökkettő voltam, ahhoz képest, ahogy én most élek. Tehát mindent le kellett vetkeznem, az összes konvenciót, neveltetést, az egyke, az elkényeztetett, az urilány, az elvárások, a kényszerképzetek, a megfelelések, a jó kislány, a minden, amit el tudtok, minden, a tökéletes anya, a tökéletes munkaerő, minden. Na de hát nézzétek meg, amiket felsorolok. Hát pontosan ezek kellenek ehhez a munkához. Tehát az árnyék, az összes árnyékén tulajdonságom nem más, mint a legnagyobb jó, megtapasztaltam a fényem árnyékát. De valóban, ha bementem a lelkem magjába, ugyanez fogadott, nem volt ott semmi újdonság. Az a nagy fene kényszerképzet, hogy a világnak mindenkinek megfeleltem. Csak jó kislány legyek, szeressenek. Ez mi történt? Átmentem a Jóistenhez, itt voltam. Nekem aztán nem volt semmi gond, hogy egy nagyobb erőt kövessek. Tehát nyilván azért volt ez a kényszerképzetem, mert hogy így volt kitalálva spirituálisan, én annak a nagy fénynek a szolgálatot teljesítsem. Az isteni tervben, elfoglalt helyemben. Hogy tudták volna az egómat megtörni másképp, ha nincs meg bennem? Értitek? Tehát az árnyék tulajdonságaink, ami spirituális képességünknek az ellentétele, de valójában azt szolgálja minden. Ez a egésznek a kulcsa. Aki én valójában vagyok, ami az én egyedi kódom, ami az én tehetségem, képességem, spiritualitásom, azért történik minden, ahhoz képest történik minden. És amikor én oda belépek és azzá válok, akkor
tulajdonképpen rácsodálkozok, hogy a tökéletesség iránti vágyam semmi más, mint maga a rend ismerete. A nagybetűs a rend. Az egyetemes törvény, az egyetemes igazság, az egyetemes szeretet, az egyetemes tudás. Az igazságharcosa voltam én mindig. Egóból. De rájöttem, hogy basszus, hát nem véletlenül csináltam én mindenkinek felszólaltam, hogyha nem azt a jegyet adták. Az engem nem érdekelt, hogy esetleg megutál a tanár, tehát eszembe se jutott. De ez eredendően ott volt az igazság. Csak az ellentétes oldalon még öntörvényűen csináltam. Itt meg egyértelműen hopp, és minden egyes árnyék tulajdonságot értelmet nyer, minden szenvedésnek meg volt az oka. Tehát most itt világfájdalom az arcod, de a végre a mosoly ott van, hála a Jóistennek, és tudom, milyen gyönyörű. Akkor hála a Jóistennek, ugye, tudom, hogy ez, ami most van, ez egy óriási nagy tervet szolgál, ezt a teremtő erőt csak meg kell változtatnom az irányát, és már is helyén működik. És már is azt csinálom, amiért jöttem, és hiteles vagyok. Mert én nem könyvből tanultam, nem filmen néztem meg, nem eszméket követek, gurukat, és nem tudom miket, hanem basszus, saját véres verítékemmel én magam mentem keresztül. Tehát, amit mondok, az energetikailag így megy, és megtörténik. Hiteles vagy. Jó? Örvendj, hogy szenvedhetsz.